Nagy szeretettel köszöntök mindenkit a hivatalos Széltámad premiéren, ami helyi idő szerint 20:15-kor kezdődik, és most előtte, mint ahogy olvastátok, vagy nem olvastátok, akkor meg nagyon meglepődtök, hogy miért áll itt egy szakállas csávó és miért beszél film helyett. Szóval, hogy megkérte arra engem a Cirkogázir, hogy tartsak egy ilyen mini jubileumi bevezető előadást, hogy gondolom senkinek nem ez az első Miyazaki filmje, hogyha igen, akkor sok szerencsét. Én Dobai Ádám vagyok, kultúrakutatással foglalkozom, azon belül is az animére kattantam rá, hát már tini koromban azt hagyjuk, kutatóként meg 10 éve, és azóta foglalkozom, és hát nyilván nekem is a Miyazaki a lieblingem nagyon régóta. Egy ilyen nagyon morcos ábrázatú fotót szoktak róla használni a különböző ilyen nemzetközi, meg még a magyar cikkezésekben is, hogy direkt kerestem egy olyat. Ez már a lemondási bejelentése után készült róla, amikor rájött, hogy nem kell többet bemennie dolgozni. Nagyon röviden szeretnék átszaladni, nem szoktam fanartot berakni előadáson, de az úgy szépen összefoglalja a bácsit. Mindenki megtalálhatja a kedvenceit a képen. Szóval, hogy egy nagyon, nagyon termékeny rendező Miyazaki, animációs mércével mérve. Ugye ha az ember forgatott élőszereplős filmmel foglalkozik, akkor egy kis filmet akár pár hónap alatt létrehoz. Animációnál ez is 1 év. Amit élőszereplőbe 2-3 évig készítene az ember, az 5-6 év animációban, úgyhogy különösen termékenynek számít Miyazaki, aki 70-es évek óta benne van az iparban, és ugye most hagyta abba állítólag. Túlságosan örül ahhoz, hogy ne vonuljon vissza szerintem, de ezt majd meglátjuk 3 év múlva a következő ilyen bemutatón, ahol megint elmondom, hogy megint visszavonult. Egy nagyon gyors áttekintést szeretnék nyújtani, nem tudom, ezt ki látta, ez a legrégebbi, jó van, szuperfonok is vannak, látom, ez a Lupin vagy Lupin, ez volt az első rendezés, ami Miyazakinak 79-ben, és kicsit hajaz a később a Laputában, illetve a Porkorosszóban látható ilyen nagyon, nagyon üldözéses, nagyon kalandos jelenetekre. Ezt a szériát még nem a Miyazaki találta ki, sokat dolgozott már akkor a Toei stúdiónál, és megbízták élete első rendezésével, mire már mindenben annyira belekotnyeleskedett, már az első filmjeinek is átíratta a végét, azt mondta, hogy neki nem tetszik. Értitek, bejön az utcáról egy kezdő animátor, és azt mondja, nem jó a film vége, írjuk át, és átírják a kedvéért. Tehát, hogy azért van neki némi karizmája már a 70-es évek elején kezdők, nekem nem tetszik, legyen más a Gulliver utazásainak a vége, az volt az egyik első, ami dolgozott, és így is lett, nem tudom, mit változtattak rajta, de minden esetre már itt megjelennek azok az elemek, amik különösen az első szakaszában Miyazaki saját filmjeinek megjelennek. Elég sok minden történik egyszerre a képen. A Jancsótól átszaladó pucérszőkenőt szeretném felhívni a figyelmet ott a bal felső sorokban. Ugye már a magyar filmművészet ekkor retrospektíve hatást gyakorolt, nem. Na jó. Ami még nagyon fontos, hogy ebben a korszakban haverkodott össze a későbbi nagy munkatársával, a Takahata Isaóval, akinek szintén vannak saját filmjei majd később a Ghibli stúdióban, a Studio Ghibli-n belül, és 80-as évek, 84-ben álltak össze Takahata, Miyazaki, illetve Miyazaki nem tudott ilyen nagy, óriás robotokat rajzolni, és szólt egy fiatal kollégájának, akit Annónak hívtak, és később is még 1-2 ilyen aprócska robotos animét elkészített, hogy én nem tudok ilyen nagyon csúnya atomrobotot rajzolni, hogy légy szíves, tedd már meg. A Nausicaa végén egy teljesen másik animátor, Annó csinálta. Szóval 84, és ez még nem Studio Ghibli, a Nausicaa, de a stáb már összeállt. Tehát ez volt az első saját filmje annak a bandának, akivel szívesen dolgozott utána együtt Miyazaki, és megcsinálták ezt, amiben először jelennek meg, és nagyon hangsúlyosan már, nekem a kedvenc Miyazaki filmem mai napig, szerintem a legerősebb a Nausicaa, az összes olyan dolog, amivel utána szeret foglalkozni. Ez nem véletlen, egy 6 kötetes saját mangájából adaptálja Miyazaki a Nausicát, ráadásul csak az első 2 kötetből, úgyhogy ehhez képest egész kerek a film, és kilátta a gyors népszavazással.
Jó, szuper, akkor tudok rá utalgatni. Szóval minden megjelenik, ami Miyazakinál konfliktus forrása filmjeiben. Ember és természet között nem lenne semmi baj, ha az ember nem lenne hülye. Ez az egyik alapelve Miyazakinak. Ember és gép között se lenne semmi baj, ha az ember... Na, szóval értitek a menetet. Ez a Shintóra megy vissza. Japánnak nem szeretem vallásnak hívni, mert ez inkább egy ilyen kulturális összegzése mindennek, ami Japánban folklór, népmese, hiedelem, és a többi, és a többi. Van benne jó pár vallásos elem, de azért ilyen nyugat értelmezett vallásnak nem lehet nevezni. Ezért is mindig azt mondja Miyazaki, hogy ő nem vallásos ember, csak hát ugye nálunk úgy van, hogy nem hiszünk abba, hogy itt vannak ezek a lények, hanem egyszerűen itt vannak. Tehát, hogy ennyi a különbség a nyugati és a keleti vallások között. És ennek megfelelően is jár el. A szél az már itt rettenetesen elős elemként megjelenik, és bárki, aki látott egy fél Miyazaki filmet, az észreveszi, hogy nagyon szeret az elemekkel játszani, és az elemeket egymás ellen kijátszani, megnézni, mi történik, illetve bizonyos dolgokat kapcsol. A szél az mindig valami olyan, ami fel tudja forgatni a dolgokat, változtatni tud a dolgokon, de olyan kellemes is közben. Általában, főleg a régi filmjeiben a tüzet szokta szembeállítani a széllel Miyazaki. A tűz mindig az, amelyik pusztít, rombol, nem annyira szeretjük, általában nem tudjuk lekezelni, de hogy az is úgy van. Tehát, hogy ez nagyon japán alapfilozófia, hogy minden történik. A japánok beleszületnek abba az országba, ahol az egyfőre eső legtöbb földrengés van, és ezért évszázadok, évezredek óta meghatározza a kultúrában az, hogy mostban vagyunk. Folyamatosan a mostban kell lenni, mert fogalmam sincs, holnap van egy földrengés, mint ahogy volt most is pár évvel ezelőtt, és akkor át kell rendeznünk magunkat. Minden szétesik, újra kell kezdenünk. Ez is egy visszatérvelem. Nem csak Miyazakinál, japán animében általában vannak jó kis apokalipszisek. És nem kell hívni Bruce Willis, hogy megakadályozza az apokalipszist, mint a hollywoodi filmben, hanem megtörténik az apokalipszis, nem tudjuk elkerülni, de tök jól túl lehet élni. És erről szólnak a filmek, hogy hogyan él túl az apokalipszis, és miután túlélted, utána mihez tudsz kezdeni. Ennél kicsit kedvesebb film a Laputa, az Égi Palota, aminek csak azért van az Égi Palota címe, mert a Laputa az a spanyol nyelvterületen elég csúnyát jelent, így nem lehetett elnevezni a filmet külföldön. Amerikában sem, ezért lett a Castle in the Sky neki a neve, és ezt vettük át mi is. Ugyanúgy, ahogy az amerikaiak átnevezték a Nauszikát, most túl kedves Warriors of the Wind-re, a szél harcosai, és magyarul is így mutatták be. Nincsenek a szélnek harcosai a filmben, de mindegy. Tudjuk, forgalmazók, és a címadás az valami nagyon messzi planétán zajlik minden országban. Úgyhogy a Laputa még tovább csökkenti az életkorát a főszereplőknek. Nagyon fontos, mi az, aki egyetemi korában gyerekkönyv klubot tartott, még nem voltak manga klubok, úgyhogy gyerekkönyv klubba járt jobb híján, úgyhogy rengeteget foglalkozott gyerekkönyvekkel, hogyan épülnek fel, hogyan kell mesélni, milyenek a nyugati mesék, milyenek a keleti mesék, ezekből gyúrja össze a történeteit. És a Laputában is megvan ez a valami nagyon messzi ideálkép, ami a múltban van, az a repülő sziget, ami egyszer volt, és elvesztettük, újra megtaláljuk, szétesik az egész, valamit kezdünk magunkkal, menjünk és élünk. És megint ezeket mindig repülő gépekkel érjük el, és azért azt szintén fél Miyazaki filmet elég látni ahhoz, hogy tudjátok, hogy a Miyazaki hősök nagyon gyorsan tudnak szaladni. Ezt egyszer megkérdezték tőle, hogy miért szaladnak ilyen rettenetesen gyorsan, Mononoke hímében szaladnak a leggyorsabban és állandóan a szereplők. Azt mondja Miyazakira, hogy ez a fiatalság dinamizmusa. Tehát ezért szereti a fiatal főhősöket, mert ők azok, akik mennek és csinálják a dolgokat. Nem elmékednek, tehát néha kicsit leülnek, filozofálnak, de egyébként meg szaladnak és csinálják, amit jónak éreznek, és ez egy tök jó dolog, és ezért használ női főhősöket. Angliában élő japán kutatótársam, Akemi Solovea brit neve, a férjétől vette föl, ő is anime kutatással foglalkozik kint Angliában, és ő mesélte nekem, hogy ők teljesen le voltak taglózva, amikor kijött a Nausicaa, addig ilyen filmet Japánban nem lehetett látni. Ez egy fantázia világ, de nem csak abban az értelemben, hogy mi
használjuk, hanem úgy, hogy jön egy nő, egy individuum, és az individuum végig hat az egész társadalmon. Japánról gondolom tudjátok, hogy egy kollektivista társadalom, ugyanúgy, ahogy nagyon sok keleti társadalom, a közösségekben van a lényeg. A munkahelyi közösségem, a családi közösségem, főleg a munkahelyi közösségem az a legfontosabb a világon, és melyiket hogyan tudom én szolgálni. Az, hogy valaki kiemelkedik egy közösségből, az nagyon ritka, nem szeretjük, fura. És mi az, aki vezeti be ezeket a nyugati típusú, önállóan cselekvő hősöket, akiket viszont egy nagyobb kollektívába csatol be, a természet kollektívájába. Japán úgy gondolkodik az életről, hogy pont az eredendő bűnnek a fordítottja, az eredendő tisztaság van. Amit a természet hozott, az rossz nem lehet. Ebben még a földrengés, meg a halál, meg a betegség, minden beletartozik, ez természetes dolog. A halál, az élet, mind a kettő teljesen természetes. Mi szoktunk hülyeségeket csinálni, az emberek meg a felnőttek. Ezért szeretik nagyon a gyerekkort a japánok. Tovább is ugrok a következő, ha már gyerekkorról van szó. A Laputánál csinálják meg a Studio Ghiblit. Itt a két Ghiblit is hoztam nektek. Egyik se kakuktojás. A bal oldalt látható a Ghibli Caproni 309-es számú olasz repülőgép. A Capronit nem véletlenül emeltem ki, mert szereplő a Széltámadban, és ennek a kódneve volt. A Ghibli magyar hadsereg is használta ezt a gépet, személyszállító gép volt, de nem erről nevezték el elsősorban, hanem az eredeti nevéről, líbiai arab név ez a Ghibli, és olaszosan Ghibli, japánosan Ghiburi, amelyik tetszik, és ez a Sirocco szél, ami jön Líbiából, és ilyen párás homokot szor végig az egész mediterrán, úgy nagyon kellemes jelenség, és nem pont ezért lett a neve a stúdiónak, hanem azért, mert hogy új szelet szerettek volna vinni a japán animációba, ez volt az elkezdés, ezért egy szélről nevezték el. Tehát a saját stúdióját is mi az, aki azután az elv után nevezi el, amit ő a filmjeiben szeretne látni, meg amit a filmjen keresztül a társadalomban szeretne látni. Ugyanis ez egyik, amit felfedez, hogy a japán társadalomban ugye a nők azok annyira nem nincsenek prominens helyen, pedig ott kellene, hogy legyenek. Japán a régi időkben női mitológiákkal dolgozik, hihetetlen sok kiemelt istennőjük van, akik nagyon-nagyon fontosak. Ez a japán társadalomban jelenleg, főleg a modernben nem nagyon képviselteti magát, és ezért dolgozik folyamatosan női hősökkel, mi az aki. És aztán nagyon sokan követik ebben, hogyha néztek sok animét, főleg a jelentőseket, akkor azt hiszitek észre, hogy vagy egy nagyon újító női főhős van benne, vagy egy olyan férfi főhős, aki nem tud 2 lépéssel mozdulni a női szereplők nélkül, vagy a női hatás nélkül, vagy akár az anyja nélkül, hogyha más nő nincs a közelben, akkor olyan anyuka és helyre teszi a dolgokat. És ez néha kozmikus anyuka is lehet, tehát még az istennők is bejöhetnek. Ez a Totorónak az eredeti, amikor még úgy gondolták, hogy egy kislány elég lesz ebbe a filmbe, aztán meggondolták magukat, és 2 kislány lett benne. Ebben a legerősebb a szél metafora. Van egy mondat a filmben, nem tudom, emlékeztek rá, amikor ráugranak arra ilyen bocsinát a ringlispírre a film közepén, és a Totoróval együtt cikáznak az éjjeli égbolton a kislányok, apuka meg néz ki a tornácra, hogy kicsit szellő van, és nem látja azt a kozmikus történést, ami az ablakon kívül folyik, és akkor az idősebbik kislány megállapítja, hogy mi vagyunk a szél. Ez a legmitológiai mondata Mi az, aki filmekben, ez a szélnek a spirituális értelmezése. Mi magunk vagyunk azok, akik meg tudunk így nyilvánulni a világban, és ezt tanulják ettől a rettenetesen aranyos szőrös valamitől. Rohanok tovább, mert nem sok időnk van. Próbáltam az összes olyan plakátot kiválogatni, amiben repülnek, nem volt nehéz egyébként. És a kikit kihagyom, ott egy lazább változata van ennek, ott a japán női kisvállalkozói lét az, amiről igazából szó van, és tényleg, hogy megyek, és magamtól kitalálom, hogy mit szeretnék csinálni az életben. Kicsi kamaszkori szorongás van benne, mint később a Chihiróban lesz, majd ott azért erősebb, itt meg a világ felfedezésének a kalandja, hogy én hogyan illeszkedem be, hogy hogyan szolgálom majd a japán társadalmat, tehát az azért mindig benne van. És a másik, a Porco Rosso, ami meg baromi érdekes, az eredetileg egy ilyen félórás kisfilmnek készült, hogy röpüljenek benne, legyen benne egy vicces malac,
és amikor jönnek a fáradt japán üzletemberek haza a hongkongi járaton, és nagyon nem aludták ki magukat, akkor egy ilyen vicces kisfilmet tudjanak nézni. Ehelyett megcsinálták ezt a másfél órás, vagy lehet, hogy csak 80 perces filmet, túlságosan beleszerettek a Studio Ghibli-nél, és itt jelenik meg először a világháborús tematika. Sokan a Porco-Rossóhoz kötik a Széltámadót, elég helytelenül. Annyi félrevezető dolog van, hogy amikor az elő mangáját megrajzolta a Jiro Horikoshi életéből, ami nagyjából a váza a filmnek, akkor ott is malac. Tehát azért ez a malac motívum megjelenik. Mi az, aki saját magát is, amikor le kell rajzolni a stábot, akkor ott vannak a vigyorgó stábtagok, és ott egy malac, és az mi az, aki. Tehát saját magát malacként ábrázol. Nagyon sok mangaalkotó valamilyen cuki vagy kevésbé cuki állatként rajzolja le magát. A Klemp is ilyen. Na, két papuktojás, ezek az egyik az Takahata, a film a Pompoko. A Pompokot azért hoztam, mert hogyha azt valaha elkezdtétek nézni, jaj, de aranyos cuki állatkák és mind meghalnak. Az nem a vidám gyerekmese kategória, itt kezdődik el, ez a valamit nagyon elvesztettünk. Volt egy generáció, ami a modernizálódás generációja Japánban, az 50-es évektől napjainkig, és valamit nagyon elvesztettünk, valamilyen kapcsolatot elvesztettünk, ezt szimbolizálják ezek a cuki alakváltó nyestkutyák, és akik szépen lassan eltűnedeznek a filmből, meg a japánok életéből, és ez a törés nagyon erős, és nagyon sokszor viszont az igazán komoly animékben, hogy milyen francot toltunk el, amitől most itt vagyunk ebben a remek, technológiailag modern társadalomban, de közben valamit ott hagytunk, ami nagyon fontos lett volna, hogy meglegyen. És ez a régmúltnak a világa. Mononoke Hime Bar, itt szerencsére már a plakátról látszik, hogy erre 4-6 éves gyerekeket nem annyira érdemes vinni. Ez is egy ilyen korszakváltó film, elhelyezve Japán középkorában, misztikus középkorában, és itt is erről szól, hogy hogyan butulunk el a szamurájkorban, hogyan veszítjük el ezekkel a vadállati erőkkel, ezekkel a totemekkel való kapcsolatunkat. Másik oldalon meg a Én és a szüleim című film a Chihiro, akinek ugye rendkívül kapitalista szülei hitelkártyára akarnak a szellemektől kaját vásárolni, és disznóvá is változnak. Tehát ez a rövid összefoglalása, mi az, aki véleménye a kapitalizmusról, de ez egy hosszabb előadás témája lehetne. A lényeg az, hogy megint csak egy olyan generációs történetet csinál meg a Chihiróban mi az, aki, és nem véletlenül kapott pont ezért Oscart, mert hogy ez az, ami nyugaton is a leginkább érthető filmje volt, még az amerikaiak is értették. El kell ismerni már, szóval, hogy meg tudták nézni, minden. Szóval, hogy egy magára maradt generációnak a története. A szüleim disznók, nem tudok mit csinálni. Eddig is azok voltak, de most már beszélgetni se tudok velük, mióta tényleg disznók. És ez annak a generációnak a története, akinek saját magának kell kitalálni. Nem azért kell kitalálni, mert eredj fiam, menj és próbálj szerencsét, mint a Kikiben, hanem nincs más választásom. A szüleim nem értik azt a világot, amiben én kerültem. Ez a modern Japánnak a dilemmája, hogy van egy törés, annyira gyorsan lezajlott a technológiai, társadalmi, stb. Változás, hogy saját magunknak kell idő előtt, ezért tinédzserek ezek a főhősök, idő előtt kell a saját dolgunkat kitalálni, mert különben belepusztulunk ebbe a világba, és nincs, aki segítsen. Magunknak kell feltalálnunk magunkat, erre adnak mintákat. Kis kitérő, megint kértek tőlünk egy 15 perces filmet, és túl teljesítettünk, és 90 lett. Ez a Macskák királysága, ami szintén egy zseniális, teljesen ilyen jungi pszichológiát lehet rajta elemezni. Megint női felnövés történet, a saját lelkem belső macskáival hogyan számolok el, gyakorlatilag egy mondatban így lehetne összefoglalni. A Vándorló palota meg az szintén egy elég zseniális alkotás, hogyha bárki látta. Nem véletlenül itt nem a főszereplők vannak a plakáton, vagyis tulajdonképpen a főszereplő van a plakáton, a modern Japán van a plakáton, van egy kis ilyen régi japán építészet, vannak ezek a rettenetesen nagy szörnyek, van egy kis steampunk benne, és folyamatosan változik ez a ház attól függően, hogy ki lakik benne. A régi varázsló lakik benne, hogyha a fiatal lány lakik benne, a nagymamát is be kell venni,
aki kiugrott varázsló volt, csak már leszázalékolták, akkor mit csinálunk. Tehát, hogy ez a későbbi Miyazaki filmekre jellemzően egyre több szereplő jön össze a film végén, teljesen népmesei módon hozzácsatolódnak a különböző társadalmi osztályokat, életutakat, életkorokat jelképező szereplők, és valahogy együtt kell érnünk. Ez is teljesen a modern Japán, meg azért kiterjesztésképpen az egész modern világunknak a problémája. És az utolsó kettő, illetve volt még egy, de arról azt most kihagyom. Az egyik a Ponyó, aki látta, teljesen cuki, aranyos feldolgozása a Wagner Valkür menetének, de amikor ott szalad éppen emberré változó kis valami, direkt nem akarom hablánynak hívni, mert ez durva lenne, az olaszok szirénnek, a kicsi szirénkek kalandjai, valami ilyesmi címe van az olaszoknak. Szóval, hogy a Ponyó az már a beletörődés filmje, 3 és 5 éves főszereplőkkel, tudjuk, hogy nem fogják megváltani a világot, egymást megváltják, ezzel már teljesen beéri a film, és közben úszkálunk a gyönyörű japán óceánban, ami már tele van szemetelve. Nem tudunk vele mit csinálni. Az, ami a Nauszikában még a világnak a teljes megújítása és a világ egyensúlyának a visszaállítása, az már nincsen. Van egy beletörődés abba, hogy ezt már elrontottuk. Ezzel már nem tudunk mit csinálni, valami újat kell kitalálni, és ez a Ponyónak a története. Ennyire kicsi gyerekké kell visszanemesednünk, ugye Japán visszanemesedünk 3 évessé, hogy új szemmel tudjuk ránézni erre a világra, hogy na ezzel mit tudunk kezdeni, mert felnőttként már, most majdnem valami csúnyát mondtam. És a beletörődés másik filmje az az Arrietty, kicsit Sántit meg mi az, aki csak írta, nem ő a rendező, de ha bárki látta, ebben is már a 2 főszereplő olyan világokban él, amik nem összeegyeztethetőek egymással. Már csak méretileg sem, az egyikük ekkora, a másik meg emberi méretű. El is hagyják egymást a végén, bocsánat, akinek lelőttem. Ez egy szomorú, szerelmes történetet csinál, elvileg a Csenő Manókból készül, de hát elég kevés köze van a hollywoodi változathoz. Itt tényleg van egy ilyen szomorúság, hogy mi nagyon értenénk egymást, de el kell köszönnünk egymástól, mert nem vagyunk kompatibilisek. A sorsunk szerint nem vagyunk kompatibilisek. És még a Ponyó egy rettenetesen vidám film, már ott mozog alatta a beletörődésnek a szomorúsága, az Arriettyben ez még erősebb, és akkor most már kezdem előkészíteni a ma esti filmet, hogy ne lepődjetek nagyon meg. Nem egy vidám film, nem akarok róla sokat mondani, mert ti most látjátok először, mi ketten az Edinával, akik fordítottunk már 25-ször, vagy nem tudom, 30-szor láttuk, hogy már eléggé kívülről tudjunk, de alapvetően beleillik. Egy pici adalék hozzá, mi az, aki életéből, mert hogy nagyon, nagyon sok ponton kapcsolódik az ő életéhez. A tuberkulózis, ami már megjelent korábban a Totorónál, az anyuka betegsége volt, mi az, aki gyerekkori emléke, anyukája 7 évig volt tüdőszanatóriumban emiatt. Ugyanez a tuberkulózis megjelenik ebben a filmben, és pont abban a korszakban játszódik, amikor a nagy járvány volt Japánban. Ez az anyukája története, ami egyfelől megjelenik. A másik pedig az apukája története. Pont most fölugrottam délután, hogy mire nem emlékszem már, mi az, aki életéből és életének korai részéből. Hát mit az Isten, pont a Horikoshi Jiro által tervezett Zero gépeket szerelték abban a gyárban, aminek mi az, aki apukája volt a főnöke. Hát, és amiben mi az, aki gyerekkorát töltötte, mert az amerikai támadások miatt nagyon hamar el kellett jönni a szülői házból, és a repülőgépgyárban élt konkrétan, hát mint minden japán rendes fiúgyerek már ott, és rajzolgatta ezeket a repülőket 3, 4, 5, 6, 7 évesen, amiket az apukája, meg az apukája volt a főnök, és a nagybátyja volt valamelyik ottani helyi vezető, vagy nem is tudom. Szóval gyerekkora óta összekapcsolódott apukája útjával a repülés, és az egész ilyen újvonalas, kicsit feminizmusba hajló irányzat anyukájával. Anyukája nagyon okos volt, nagyon, nagyon élelmes volt, mindig visszabeszélt az apjának, marhajokat beszélgettek. Egy ilyen nagyon kiegyensúlyozott apuka-anyuka kapcsolata volt a Miyazakinak, és mind a kettő átszürempedik a filmjem, ez pedig a legéletrajzibb filmje, amit készíthetett.
Ha nagyon sok Miyazaki filmet láttatok, akkor észre fogtok venni rengeteg áthallás, tudatos is, tehát direkt vissza fog utalni, akár még tájképekben is, hogy miket ábrázol, miket mondanak szereplők bizonyos pontokon, folyamatosan vissza-vissza jönnek régi filmjei, és aztán az már teljesen rátok van bízva, hogy ezt hogyan értelmezitek, hogy titeket akar szembesíteni a saját filmjével, mi az, aki ő saját maga akarja megnézni, hogy ezeket csináltam, ez lett belőle. Ez egy nagyon kérdésfeltevő film. Pont akkor vonul vissza mi az, aki, amikor Japánban megint ilyen elkezdenek jönni ezek a, hát tulajdonképpen ki kéne venni az alaptörvényünkből, hogy nem fegyverkezünk, mert végül is fegyverkezhetnénk is. És félig azért is ezzel a filmmel zárja az életművét Miyazaki, mert azt mondja, hogy gyerekek, 30 éve mondom, hogy mit kéne csinálni, nem értettétek meg, itt van a realista változat. És bizonyos értelemben nagyon is oda teszi azokat a mondatokat, amik sokszor elhangzanak a filmben, hogy fogjátok már fel, ti szerencsétlenek, hogy ne úgy végezzük megint, mint ahogy akkor végeztünk. És ezért ez egy ilyen történelmi útkeresés is, megint a mit rontottunk el kérdés jön be. Nem árulok el nagy spoilert, ha azt mondom, hogy Japán elveszíti a második világháborút a filmben. Tehát itt nem írták át a végét. hanem ez egy szembenézés, ez egy nagyon komoly történelmi és személyes szembenézés. A történelmi az, hogy mit csináltunk mi, mint nemzet, mi az, amit nem lenne szabad elfelejtenünk, hogy mi vezetett oda, amit csináltunk, mit gondoltunk magunkról, ami miatt azt csináltuk, amit csináltuk, és a másik a személyes, hogy mit ér az, amit csinálok én, mire használják fel azt, amit csinálok, és ez a harmadik értelmezés, amit javaslok nektek, a repülőgép tervezés és a rajzfilm tervezésnek az áthallásai nagyon érdekes. Ugye van aki rajzol, és van a producer, és ugyanígy itt is van, aki tervezi a repülőgépet, és van a megrendelő, ami sajnos majdnem mindig a hadsereg. Úgyhogy ilyen nüansznyi dolgok vannak benne, de közben ott van a szokásos, a hatalmas Miyazaki tájképek, és ott van a zseniális zenéje a Hisaishi Joe-nak, aki az örökös zenésze Miyazakinak. Úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon sok minden benne van. Még egy, aki az érdekességeket szereti, pont az a Hideaki Anno, aki az Evangelionnak a rendezője, meg a nagy szörnynek a Nausikából, ő a főszereplő hangja. Most azt hiszem 54 éves, 20 évest így eljátszik, szenzációs a hangszínészet benne. Nagyjából ennyi. Én ennyit is gondoltam a mai alkalomra, még az eredeti Japánban van egy ilyen 3-as poszter, ezt azért el akartam hozni, mert annyira cuki. A japánok kedvenc csókábrázolás, hogy nem akarnak senkit megsérteni azzal, hogy nagyon direktek, úgyhogy minden rendes japán csókfestmény az így néz ki, hogy valakinek a hátát látod, és mivel mögötte is van egy arc, ezért valószínű, hogy csókolóznak. Köszönöm a figyelmet! Hogyha tetszett, akkor ugorjátok fel a blogomra. Jövő héten fogjuk kitenni azt a videót, amit a Csalló Adinával csináltuk, akivel fordítottuk a filmet, mert mi is néztünk volna ilyeneket annak idején. Arról szól, hogy hogyan lehet egy ilyet lefordítani, és milyen hihetetlen japán kulturális évszázadok vannak elrejtve egy olyan szóba, hogy hai például. Ebben a filmben, hogyha szerettek japánul tanulni, akkor a hai mind a 15 változatát meghallgathatjátok. Mindegyik ugyanúgy hangzik, és mindegyik teljesen más jelent. Mindegy, ez már az én japán szeretetemnek a kiszüremkedése. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, a matosok beszedik a kvízeket, és most még tartunk egy 5 perc gyors pisi szünetet, és utána kezdődik a film. Köszönöm szépen a figyelmet!